Hello, hey, üdv, mizu, csá és szavaztok! Rendhagyó módon fogjuk folytatni játékunkat, ugyebár a gyakorlás és a teljesítményjavítás véget. Sajnos én szerettem volna ezt még nehezebb módon játszani, hogy legyen még izgalmasabb, még nagyobb kihívás, csak az igazság, hogy azok közé a játékok közé tartozik a Max Payne, hogy nem lehet csak úgy felmenni normálra, hardra, hanem csak fugitív, csak easy mód van, és hogyha azt teljesítetted, akkor tudsz menni tovább. Tehát ez ugyebár azért van, hogy minél inkább a játékot játszd, és megint játszd, ettől hosszítva a játékélmény, mert igazából egy tapasztalt vagy pár óra alatt végül is kivihető, én így gondolom. Az első rész az ugyebár fent van a már YouTube-on. Úgy néz ki, a Stream Elements az elfelejtette küldeni az emlékeztetőket a videóról. Mármint, hogy a VOD-ról, illetve a Facebook chatiról. De nem baj, ezeket pótolom, ez legyen most a legkevesebb. Mindenesetre üdvözlöm azokat, akik itt vannak. Jó, megnézzük, hogy a Resum Game-et nyomok. Tehát a 7-es fejezetnél maradt abba, Police Brutality, hogy hogyan sikerült estén, és mondom, hogy látszik, hallatszik minden. Úgy, én nem tudom, valahogy én nagyon élvezem ezt a játékot, amúgy is Rockstar Gamesnek mindig is fanja voltam. Örök emlékeik. Fogok nézni magamnak szépen Painkillert. Ez jó lesz. Beretta, full ammo. Na most... bár... Most felmegyek. Aha, ott a kolléga. Én nagyon ugrálni szerintem nem fogok csak bullet módot használni, mert az ugrálásnak én látom nincs sok értelme. Azonban a bullet time nagyon fontos. Jó. És érdekes mód, hogy a fugitív, annak ellenére a fugitív persze, nagyon sokan vannak, és egy-egy lövés nagyon be tud találni. Például. Na, most például. Kell táncikálják. Az a baj, nyomok itt most egy quick save-et, ezt nagyon ne felejtsem el, hogy egy-két lövés, és így nézem, hogy mi van. Ott a sok painkiller. Ott mi van? Gránát. Ó, nem már. Ez a cucc, nem? A valkür. Nem tudom kilőni. Viszont... Oh. Nem már. Ez ugye nincs kioldva, nincs. Jó. Itt jön a tűzlétra, vagy minek hívják. Mi van itt? Tudtam, hogy rólam fog szólni. Ez Jim Bramura ugyebár
üldöz minket. Ránk kenik annak az Alexnek a meggyilkolását. Mindent a nyakunkba varnak. Fate had just dropped us on different sides in this. But when it came to capturing me, he was way out of his league. I had already ditched the cops a couple of rooftops back. For now. Rooftops back. Vissza tetőre. Kopogtassak, mielőtt bemegyek? Kop, kop. Puff! Na várjunk csak. Ez csak a látvány kedvéért. Amúgy teljesen fölösleges szerintem a vetőzés, komolyan mondom. Rövid időt tart. Stb. Ja, bocs. Na ne, ezt ne csináljuk. Na jó, még jó, hogy lementettem. Most ügyesebb leszek. Csak betaláltak. Na jó. Ez a gránát, ez valami eszmélet. Megint. Valami nem jó. Valamit elszámolok. Az Ingram meg a gránát, az kicseszik velem. Ez így nem jó. Gyertek már ide. De most komolyan, mondja meg valaki, ilyenkor mi a fasz tudjak csinálni, hogyha előre nem mehetek, hátra nem mehetek. Annyit tudok csinálni, hogy tudom, hogy el fogja dobni a gránát, és akkor úgy készülök, hogy nem megyek előre. Kop. Kop. Tehát így. Így, hogy ide bebújok, így meg lehet oldani. Na most ezt így benyomom. De csak vannak hárman. Csak vannak hárman, és csak mindjárt előnek megint. Ez kegyetlen. Nem tudok mit csinálni. Van zárva. Ne basszál! Ennyire nem lehetek hülye. Meglep ez a reakció. Nem baj. Ennél okosabb vagyok. Az a baj, hogy alulbecsülöm őket. Ez aztán akció volt. Na jó, itt lementem. És ilyenkor mi van? Most komolyan. Tehát ezt előre kell tudni, mert nincs lehetőség a reakcióra. És komolyan. Ez csak így lehet. Csak elkap. Te anyádod. Még egyszer. Jó, egyébként egyetlen malőrt fogok éppen csak végrehajtani. Folytatom. Az van, hogy most még be kell melgetni játékban minden.
És akkor újra indul a játék. Akkor megyünk. Tehát csak elkap. Most erre azért csak van megoldás, nem? Dual Beretta az nincs benne. Van ingramom, tessék. Így lehet ezt megoldani. Open, goddammit! Payne! I'll kill you, you lousy freaking cop! Most neked annyi. Na ez most jó volt. Ócska. Nem lehet trükközni. És a saját fejemtől nem látom őt. Gagniti ran out of steam in a Ennyi. dead-end alley with steam boiling out of the sewer grates like all the fires of hell were burning high beneath Whew. us. It was shakedown time. Where's Lupino? Screw you! Bad start, Vinny. Ah! Police brutality! I rate pretty high on that. You can't just cold blood? Just keep off that. Look, Candyman, I'm not gonna be anybody's fall guy. I want to know where your boss is hiding. There was no glory in this. I hadn't asked for this crap. Trouble had come to me in big dark swarms. The good and the just were like gold dust in the city. I had no illusions. I was not one of them. I was no hero. Just me and the gun and the crook. My options had decreased to a singular course. I'll tell you, just don't hurt me no more. Lupino's at Ragnarok, the nightclub. Book me, Lupino, hold me to the freaking jail, just don't hurt me. Tudjuk hol van. Your rights will be De ready ez at nem your ő funeral. volt. Már a ruházátáról lehetett tudni. És akkor most jön a 8. Ragnarok. Ragnarok was a private nightclub, a den of drugs built into an old... I knew what waited inside. V-head junk explode in random acts of senseless violence. And Lupin Squad, the worst stone cold killers in hell. Ragnarok was as inviting as a headache, flickering and flashing to a machine gun beat. The belly of the nightclub was a gothic theme park that began with bondage games and led to the nasty stuff from there. As subtle with its dark message as a cop killer bullet through the heart. Like father, like son. Just like Jack Lupino. És így jövök ide. Bocsánat, kicsit most berekedtem. És így jövök ide. Tehát azzal, amivel voltam. Nincs ilyen, hogy most akkor fullos vagyok. Vagy valami. Akkor itt nem tudok bemenni, akkor valahol máshol kell. Valahol be kell mászni. Itt van egy shotgun, tehát hogy az anyjába. Az előbb néztem meg is.
Most mi van? Van egy ajtónk. 2. Hát, itt szedik a izét. Tickets, tehát itt a jegyet, itt pedig meg a biztonsági van. Annak a szobája. Kéne ez olyan hú, de nagy rejtély legyen, hogy most hogy megyek oda be. Igazából. És komolyan. Tehát... Hogy van ez? Ja, itt. Oké. Okay. Azt írta, hogy security. Most átjövök ide. Oh. Oh. Hogy így. The book had never been a bestseller. Given the setting, I was surprised to find that somebody had been passing time reading. The paperback was entitled The Aether and Storm. The blurb on the back mentioned Norse mythos and Ragnarok, the end of a Viking world with a terrible winter that covered the earth in ice, when vile crimes were rampant and all humanity lost. I could see how somebody impressionable might get it into their head that we were at the end of time. I was also beginning to see what the nightclub and its owner were all about. Azaz. Jó a belépő. Tetszik. Nem tetszik. Ezek a gránátok, ezek valami eszmélet, tehát alig dobja el és már robban. De nem tudom ezt előre. Annyit tudok csinálni, hogy előre futok, szerintem ez a legjobb megoldás. Nem visszafele kell, nem fedezik, hanem előre. Egyenesen előre. Érted, hogy mi történik, bazd meg? Ez komoly? Jó lenne, ha már végre összeszednéd az Istenért. Meg dobja, azt kell. És magára. Jó lenne, lelőném, nem? Books on the occult had been piled on the table. The room Okkult was könyvek. stacked with light reading, such as Necronomicon and Witchcraft and Paradise Lost. Old exotic titles like Malleus Maleficarum and Deum Brerum Reini Novum Portus. Books with pentagrams on their covers, all dealing with the occult and the infernal, lying between stacks of horror videos and a couple of Ouija boards. The only thing I could take seriously was the thought of Lupino taking it seriously. He had been spending a lot of time getting intimate with the guy downstairs. Hasonlít nagyon a
így igazából ahhoz a hotelhez, ez az éjjeli klub. És így megnézzük, hogy tele ezekkel a gyanús dolgokkal. Jaj, de jó. Ilyenkor mi történik? Ez csak látványeffekt. Ez egy ilyen trükk volt, hogy azt gondolja, hogy ez fontos. Eszmélet. Nagyon meglep. Nagyon meglep. A bullet time-hoz totál ki van fogyva. Nem tudom, hogy mi szabályozzanak. Elvileg telni kéne magától. De én úgy látom, hogy nem telik. Szintén én folyamat low HP-ba tolom. Hiába kapok 3-4 painkillert, hogyha utána úgyis megint low HP. Tehát valami nagyon gyanús dolog, ami történik velem, az tényleg. Bullet time az nincs. És töltődik is, akkor meg nagyon lassan. Nyilván nem fogom megvárni, de szerintem akkor meg lehet, hogy attól fog telni, hogyha ölöm őket, nem? Igen, valami ilyesmi. Valamit valamiért alapon. De jó. Na végre. Desertical-lel fogok menni. Dual Ingram miért vált vissza? Wow. Na még egyszer.
Csapóajtó. Wow. Tűnk a tetőn. Át az épület másik szárnyába, gondolom. Mindenesetre magától átvált. Érdekes. Ezt nevezem. Úgy hullanak, mint a legyek. Nézzük csak. Ez csak dísz. Mindig tele vagyunk amúgy bizarr helyekkel. Stage control és pyro control, tehát ez még mindig csak a látványtechnika, annak a lehetőségei. Na jó, én itt egyet mentek, mert elvesztettem a fonalat. Hova kell menni? Itt most megint egy rejtekhajtó lenne, vagy ilyesmi? Nézzük, hogy itt mi van. Hoppácska. Hát... valami hiányzik. Valami kihiányzik. Innen a tetőről jöttem oda be. És mi ezzel a célom? Itt csak egy ilyen előadó terem van.
Valamit szerintem a díszlettel, hát ha lehetne diskurálni. Fogalmam nincs. Nézzük ezt meg. Ez a gitár valamit csak lereagál. A dob az nem. Aha, semmi. Hú, na ez aztán most tisztán mi ez? Megpróbálok esetleg valahol máshol közlekedni. Már ha lehetne. Elakadtam. Nem tudom mit kell csinálni. Ez mi? Meg nincs ami segítsen ebbe. Igazából. Szerintem valami a díszlettel van. Kéne legyen. Nézzük meg. Ezek sziámékrek. Elég szomorú. De mondtam, hogy valami a díszlettel van. Szörnyű. De hogy egy gombot nem láttam, hogy meg lehetne nyomni. Na jó. Ez a lényeg. Amúgy mind emlékeztet ez a rész engem a kettes részben is van hasonló. Ott is így a színfalak mögött így kell járkálni. Szörnyű. Itt is aztán van minden. Most mi van? 1-es, 2-es, 3-as, 4-es. Úgy kapcsolom, hogy nekem jó. Meglátom, hogy lesz. Hopp. The backstage area led to Lupino's inner sanctum. The hot air inside was like an invisible wall, thick with incense and something else. A sickly sweet smell that made you gag. Ez szekta. Oké. Mi This was the történik? rotten core of the Big Apple. Lupino lurked somewhere ahead, like a spider at the center of his web, waiting. The vapors in the air started to make my head swim. Torn pieces of a letter lay scattered on the sofa.
On the sofa. Punchinello had threatened Lupino in writing. The note had been torn to pieces, bloody fingerprints all over them. Don't want you to think that one of my boys is not playing with a full deck. Shape up, Jack. We are running a business here. I'd hate to send the trio to strong-arm you. The trio were the Don's notorious henchmen. It was obvious that Lupino hadn't been intimidated by the threat. Lupino's notes covered the table. Jack Lupino was crazy, all right. The table was scattered with notes of demented arcane nonsense written in rusty blood, a mishmash list of demons, devils, and dark gods evoked. Beelzebub, Asmodeus, Baphomet, Lucifer, Loki, Cthulhu, Lilith, Hela, blood given to you all. He was after that old Faustian deal, your soul for power and fortune. Just sign on the dotted line with your blood. Lupino's notebook lay on the pedestal. Ezeket mindig elmondja, Jack hogy... Lupino was crazy, all right. Mythic wolves, let loose to devour the sun and the moon. Lupino is the wolf. I'm Mr. Beast, the big bad Fenris wolf. I'm the end of the world man, wearing the flesh of fallen angels. After Y2K, the end of the world had become a cliche. But who was I to talk? A brooding underdog avenger alone against an empire of evil, out to right a grave injustice. Everything was subjective. There were only personal apocalypses. Nothing is a cliche when it's happening to you. The flesh of fallen angels! Come to me all! Astaroth, Beelzebub, Asmodeus, Baphomet, Lucifer, Loki, Satan, Cthulhu, Lilith, Hela! Blood to you all! Secret, living under the skin of reality. I've seen it. The corruption of flesh. I'm the wolf, yeah! I am the wolf! It's close. It's coming. You have come. A witness to the end of time. It's now! I will rise to her side! I don't need the words! I'm beyond the words! Az lehet, hogy szerintem beszart tőlem, vagy illetve Punchinellótól, mert hogy ő megfenyegette. Lényeg az, hogy be van szarva, és most akkor a démonjainak próbál bohászkodni. Istre már kicsit gyanús, hogy ennyire el vagyok látva mindenféle dologgal. Ugye itt ugye nagy góri, akinek én most be kell fogjam a száját, de nagyon csúnyán. Ezért ennyi painkiller is. Hát rajtam elfér, azt hiszem. Esetre kap már be a golyónak a végét. I had known there'd have to be a catch in it somewhere, and this one was the Empire State Building of catches. Lupino was pumped up and dying to go 15 rounds with a mutant alligator. And then he started this spooky monkey talk, straight from a bad dream. Mine. I have tasted the flesh of fallen angels. Of devil's green blood, it runs veins. I've seen beyond a world of skin, the architecture of blood and bone. Death is coming! She is coming, and hell follows with her.
This is the twilight winter. I am ready to be her son. Her time is now, and all who stand in her way must die! Nem úgy néz ki, mint aki totál beszámítható formában lenne, tehát... Die! You'll die! You'll die! Hallatszik a hangján, hogy mennyire be van szarva, igaz? Ők jók azért, mert adják nekem a bullet time-ot igazából, az ő segédei. When Lupino finally went down, I wanted to make real sure he'd stay that way. V was a bad monster. Turned them into friggin' zombie demons from outer space. I think he's dead already. Huh? And that's when it happened. But dead or not, you've got the wrong guy. In stepped this knockout femme fatale holding a gun to my face. I returned the favor. Lisa Punchinello. Lisa Punchinello was the Don's wife. Monas, Lisa's evil twin. Your safety's off, Evil. You might hurt someone with that gun of yours. Lisa's the damnfess. I'm the professional. I'd blow you away without batting an eye. Sure, and you can check out my credentials splattered all over this joint. Bármonáról is szó van, megint csak. Jack couldn't have framed you. Not the state he was in. We're after the line bag. Angelo Punchinello's the one who murdered your friend and framed you with it. You know this for a fact. I've got my sources. I don't have a clue these days. I just shoot them as they come. Who put a contract on the archfiend? This one's mine. I hate the guts of that sadistic wife-beater. Why not pool our bullets for this one? I thought you'd never ask. My finger was starting to twitch. How do you like your whiskey? I'm easy, as long as you don't try to slip me a Mickey. You're a real angel, Max. It was good stuff. Tasted sweet as honey going down. Nothing personal. Can't risk you going berserk and getting Lisa. Hoppá. The nightmare was always the same. Violent shapes moving in darkness, old and ugly. The killer's mad laughter was a riddle filled with wicked innuendo. Somewhere, the baby was crying. Na nézzük meg. Max, no, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry. Ez jobban tetszik erre menni. Should have known it when we found you snoring next to Lupino's corpse. A comedian, huh? The pictures were filled with good old times. I really love to watch cartoons. Captain Baseball Bat Boy's my favorite.
Ne! Kell itt vigyázzak ezzel, nagyon. Ne essek le. Mehet előről. Max, no, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry. Kb. Mindegy, hogy merre megyek. Minden út oda vezet. Hogy mégse? Should have known it when we found you snoring next to Lupino's corpse. A comedian, huh? The pictures were filled with good old times. Hoppá. I really love to watch cartoons. Captain Baseball Bat Boy's my favorite. Á. De itt már engedi. Oké. Hoppá. Jó nagy az ugrás. No. No, no, please, God, no.
Slice them, dice them, shoot them full of holes, blow them to bits, vaporize them, disintegrate them. No matter what you do, they'll still be back good as new. Michelle's on the table. Max, no, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry. Murderer! You killed her! Nothing like that ever happens in the real world. Második rész. I woke up in a bad dream. My head felt 2 sizes too small for my brain. Max Payne. I envy your name. And the killer was smiling. Pleased to meet you. I'm Frankie the Bat Niagara. Niagara, as in you cry a lot? He had a baseball bat and I was tied to a chair. Pissing him off was the smart thing to do. Nothing wrong. Laugh now and then. Take me, for example. I love to watch cartoons. Cartoon violence is a fascinating thing. Let's take a break. I need to take a leak and maybe grab a cold one at the bar. Don't worry. I'll be back to finish this off. And then, it's checkout time. You play, you pay, you bastard. He swaggered out, and the door clanged shut behind him, locks clicking into place. Everyone makes... Mine hadn't been to crack jokes about that. He'd have cracked my skull regardless. It hadn't even been to trust a girl with a gun. I had blindly gone after the first bad guy on my hit list when I should have been aiming further up the ladder, at the head of the Punchinello family. I couldn't bring myself to be pissed at Mona. Guess I had a soft spot for her pretty face. But when somebody decides to play baseball with your head, you tend to get sold. They had dragged me back to the basement of Lupino. I was beaten, bruised, and blue. I felt like the chair I had broken to get free. All I had was Niagara's bat, sticky with my own blood. Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with them. Ezt teljesen jól ki tudtunk szabadulni. It's Frankie's turn. We'll take care of it. What the hell? It's Payne. What the? De mekkora egy geci láda, és az egész életemet lelövi. Azd meg. Meg milyen jó volt. Megfogtam a lényeget. Gyere csak. There he is. What the? Hát ez. És ott volt a fegyója a földön. Mellesleg. Hey, here he is. Yo! Nem tudom, ez hogy létezik, hogy ez így megy? What the? There he is. What the? De hogy azzal van a baj, hogy újra kell töltenie, érted?
What the hell? What the hell? Ez mi? Ez megint egy olyan lépés tőlem, hogy... Mit tudok csinálni ennél jobbat? Vannak annyian, hallott, hogy szörnyű.